Szécsi Margit, karnevál. Szemeim beesve, mint a képnek. Szökhelyes hőseim még itt derengenek, káprázatai egy más színű világ. Egy megdöbbentő létezés mocsaras partjain reszketve kószálnak, iszonyúan kiáltanak. Felőre, öreg fiúk, szarvas legények, jószörös, bundás busok, durvagatyások, állatszagúak, istenszagúak, állarcosok, pirosfogú, fekete szájú pogányok. Előre ti új hittel megcsúfoltak, véresek, orrotok fületek levágva. Hágjátok a nőt, lovagoljátok az aranypej kancát, jöjjetek e menetbe, mint a csatába. Vonulunk, de némán, táncolunk szörnyű zsebmutogatással, mint aki koldus lett saját portáján. Alarcaink betelnek szörnyű sírással, és jönnek a dózsa legények, de mind karóban, mert karnevál van, és kellenek a maszkok. Az őszinteség álorcái fintorognak, Szent György tüzes sárkánya fortyog. Másod, Mexikóban. Virágni akar a zuhog, riszálva, dalolva rumbázik fehér sereg. Halacú, halálfej. Menje, ilyen szól a muzsika. A rettentő Istent még nem ismeritek. A mi örömeink rettenetesek. A mi örömünk a megszabadultak öröme, a megnyúzott menekültek öröme. A mi örömünknek dühe van és pörölje. A mi hercegünk a fekete Adi úr. Rozzant, nyitott automobilon hátratölve ül, sötét ruhában, csokolnyakendősen, mellényesen. Száraz mosolygás vibrál a szája körül. Szemei hunyva, arcán az égnek emeli. Fején iszonyú szarvak. Ő az, akit nemzete felszarvazott. Ül és mutogat, mint a süket némák. Egyszer a szívére, hogy még dobog. Egyszer a szájára, hogy még csókolni kell. És hogy nem múlhatik el az élet daltalanul. Egyszer a zuhogó napsugárba is felmutat, mint aki a fényben feledni tanul. Ó, nyomorultul nem halhatunk meg. Föl a bánattal, föl a reménnyel is.
ki a nép előtt neki gyűrkőzve táncol, élete, látomása nem lehet hamis.